Meg kéne valamivel bökni, hogy induljon el. Várjál, csak ide. Hogy ezt. Szóljál, hogyha van. Ó, ott van másik is. Hogy? Ott van egy. Hű, mennyi van, figyeld, ott tele van a... Ott is van egy. Lehet, hogy itt is van valahol, csak nehogy rá. Lehet, hogy... Lehet, hogy most bejöttünk ide. Na, hol vannak? Hol? Mindenhol. Na, most hogy megyünk vissza, mi?